Egy videós legjobban a feliratkozásra tudtok támogatni, ezért kérlek ne felejtsétek el azt az egy kattintást. Köszönöm. Sziasztok, Hagyma vagyok, és ez itt a Hagyma TV következő része, és mint láthatjátok, most már Medieval Engineer-rel fogunk játszani. Az előző rész nem túl régen jelent meg a csatornán, a valóságban viszont sokkal régebben vettem föl, mint ezt a részt. Több héttel telt, és elképesztően sok órát öltem abba, hogy vasat találjak. Mentem körbe-körbe, számtalan fajta fűnél, ástam le, hegyek mellett, erdők mellett, erdőkbe, különböző talajba, és egyszerűen nem találtam egy gram vasat sem. Majd hosszú-hosszú keresgélés után, és rengeteg utánolvasás után megtaláltam az elképesztő mennyiségű vasat, csak az nem földbe, hanem kőbe volt benne. Ugye betölti a textúrát itt a kollega. Kőbe volt benne, és ugye azt nem tudtam kiszedni az én fa ásommal. És ott volt a rengeteg vas, és hiába próbáltam meg számtalan helyen ásni. Nem sikerült. Ezért átkattintottam kreatív módban. És beraktam magamnak egy csákányt. Egy sima vas csákányt, ezzel ki tudtam már termelni azt a követ, ami a vas... vagy azt a vasat, ami a kőbe van. És így rengeteg követ sikerült szereznem. Ezt bele is tettem ide, és innen fogjuk folytatni a játékot. Berakjuk ezt ide is. Melt Iron. Szépen csapatjuk itt a vasat, és innen fogjuk tovább folytatni. Ugye, ami nekem fontos most jelen pillanatban, két dolog, ez egyik az ez, ahova 10 vas kell, meg hát egyébként vas alkatrészek. A másik pedig, amivel szeretnék foglalkozni, az a farming, és hát ide is kell vas, meg egyéb dolgok, majd ezeket szépen összeszedjük szépen lassan. Nézzük csak meg, hogy állunk. Jó, akkor ezt eloltjuk a tüzet. Jó, ezeket még, ezt a kettőt még legyártjuk. Úgy. És akkor elvileg van 15. Hoppá, ezt azért lekapcsoljuk. Elvileg van 15, meg 7. Na. Vasunk, ami barátok között is 22-t jelent. Ugye el kellene dönteni, hogy mit fejlesztünk. Én ezt szeretném fejleszteni mindenféleképpen. Az azt jelenti, hogy ide már rögtön 10 vasra szükségünk van, és fém alkatrész kellene. Fém alkatrész. Fém alkatrészt. A fém dolgokból visszakraftolással lehet nyerni. Nem nagyon van olyan fém dolgom, aminek a vissza... Talán hogyha... Brazert vissza lehet craftolni? Ugye megnézzük. Nem. Azt hiszem a metal boltot lehet. Tehát a nyílvesszőt már tudok csinálni. Igen, akkor ezt így berakjuk ide. Meg hozunk ágakat is. És így lesz nekünk metal boltunk, amiből aztán majd fém alkatrészt, tehát ilyen fém töredéket tudunk craftolni. Hát látszik, mennyit dolgoztam itt, egy egész kinőtt itt az erdő egyébként. Na nézzük. Jó. Igen. Ja, nem ide kell jönnünk, hanem ide kell jönnünk. Ja, 10, az szerintem elegendő lesz. Metal parts. Igen, craft. Mennyi lett belőle? 1. Nagyon jó, akkor ez elég sok metal parts-ot fog eredményezni. Nem tudom, mennyi kell. Ezt eloltjuk, ezt kivesszük. Ja, ehhez kell 5 darab. Hát, az megvan, ez is megvan. Kell még mész, meg brazer.
Igen, azt úgy kellene csinálni, hogy ebből elveszek. Jaj. Francba már! Így, ezt 5-5. 10-et belerakok. Tehát nálam maradt 5 ingot. Kell egy brazer, ami egy ez. És mi kellett még? Ja, egy mész. És akkor gyakorlatilag elvileg el is értem azt a fejlettségi szintet, hogy az én kreatív módba berakott kis csákányomat meg tudjam csinálni. Úgy. Meg is tanultam. Tökéletes. Elvileg itt akkor tudok már csákányt csinálni. Igen. És elvileg egy crossbow-t is tudok csinálni. Nagyon jó. Azt hiszem túllendültünk ezen a válságon gyakorlatilag, amit az előbb okozott nekem. Ami sokkal érdekesebb számomra az ez. Huha, itt viszont el kell mennem most már fémér. Viszont több dolgot is megtanultam időközben a játékban. Például használni itt a gyors utazást. Alapvetően itt találtam a fémet. Ide elmegyünk gyors utazva. Ennek a tetején, majd mindjárt megmutatom, szépen felszaladunk. És meglátjátok, hogy milyen fű az, ahol lehet ezt a vasat találni. Mennyi cucc van nálam? Á, mondjuk ezeket fölösleges lett volt elhoznom. Igazából ezeket megeszem. Csak hogy minél több helyem legyen, azért dobáltam ki igazából a köveket. Ott gurulnak le nagyon ügyesen. Igen. Egy másik nagyon nagy probléma az, illetve nem is probléma, csak gondolkozom, hogy hogyan lehetne erőt belevinni a szerkezetekbe. Ezt úgy értem, hogy ugye nyilván a katapultnak energiára van szüksége, hogy ellőjön valamit. Még azt hagyján, ugye számtalan olyan dolog van, videó van az interneten, számtalan ilyen videó kering, ahol katapultot építenek, és hát gyakorlatilag ott azt bárki meg tudja igazából csinálni. Nekem arra lenne szükségem, látjátok, ez az a vörös fű, ahol teli van vassal egyébként. Ahol elképesztő mennyiségű vas van, ide, itt már elkezdtem bányászni. És ez az, ahol nincsen. Azt akartam mondani, hogy például, ha azt szeretném, hogy egy autó menjen, vagy legalábbis lendületet kapjon. Ugye, hogy hogyan tudnék neki energiát adni? Hogyan tudnék mondjuk egy keréknek, egy kötélnek energiát adni, hogy fölhúzzon, vagy elengedjen valamit? Az első és legfontosabb, ami nekem eszembe jutott, nem tudom mennyire igaz vagy nem igaz, az az, hogy érdemes itt a széllel manipulálni. Ami ugye kb. Azt jelenti egyébként, hogy léteznek ilyen szélmalom, aha, már meg is telt, ide kidobjuk szépen a köveket. Léteznek ilyen szélmalom vitorlák igazából, amiket ügyesen, hogyha főrakunk, akkor valószínűleg ezek pörögni fognak. Hogyha ennek a szélmalom akármire, vitorlára rárakok mondjuk egy fogaskereket, vagy egy tengelyt, ami aztán fölcsévél egy kötelet, akkor ez simán el lehetne intézni. Aha, már megint itt csúnyán. Az a baj ezzel a gyors utazással, hogy nem jönnek velem a cuccaim. Tehát ez azt jelenti, hogy ide mondjuk a szekeret nem fogok tudni elhozni. Itt már tiszta vas van. Nagyon jó. Oké. Hogy állunk? Ezt még kidobjuk. Két stack vas, nem hagyjuk itt. Meg is teltem. Igen. Jó. Innen nem tudunk valamiért gyors utazást kezdeni egyébként. Le kell innünk ide a domb oldalára, és akkor innen haza tudunk gyorsan menni.
és újra beüzemeljük a kohónkat. És elképesztő mennyiségű vasunk lesz, és elvileg most már nem nagyon fog megállítani minket semmi. És érhetünk a szórakozás nyújtotta előnyöknek, ez a szórakozás nem más lesz, mint a farm. Abba fogok most egy kicsit belemászni szerintem, illetve hát igazából elsőnek abba fogok belemászni, mert eddig nem nagyon másztam igazából bele másba. Így. Igen, és akkor innen már haza tudunk szépen gyors utazni. Itthon is vagyunk. Itthon is vagyunk, gyorsan ide szaladunk, belerakjuk. És elkezdjük szépen. Gondolkoztam azon, hogy létezik olyan mód, ahol az 5 ór helyett csak 2 vagy 1 kell egy ingnothoz. De úgy döntöttem, hogy inkább ezt nem fogom használni. Megmondom őszintén, hogy ez is eléggé nagy lelkiismeret furdalást okozott nekem, hogy így a... hogy így beraktam magamnak ezt a csákányt, de hát esküszöm, az, tehát Istenem megmondhatója, hogy komolyan mondom, hogy annyit kerestem, de annyit, hogy az valami elképesztő. Azt csináljuk, hogy ezt inkább kivesz. Jaj. De berakom, mi kell nekünk? Kell nekünk hordó. Hordót hogyan tudunk csinálni? Azt valószínűleg nem itt tudunk csinálni, hanem valószínűleg itt tudunk csinálni hordót. Bizony. És meg is van hozzá az alapanyagunk, erre be tudjuk craftolni. Tökéletes. Hordóban mit tudunk tartani egyébként? Tehát hordót le is tudunk rakni a földre? Aha, le is tudunk rakni. Jó, nem tudom, mit tudunk benne tartani, mondjuk ezt a növényt, ezeket a növényeket ebbe a hordóba fogjuk tartani. Ugyanakkor szükségünk van még növényekre, illetve hordóra. A hordóhoz szükségünk van még vasdarabra, a vasdarabhoz pedig szükségünk van... Ó, oh, ezt így közvetlen tudjuk csinálni, hát akkor jó. Berakjuk, és akkor csinálunk még hordót. Timberre van szükségünk, ez log. Logokat kivesszük, és ebből szépen timbert fogunk csinálni. Úgy. Visszarakjuk. Elvileg le tudjuk csinálni. Hú, már itt elég sok mindent tudunk csinálni igazából. Ebédlőasztal, timbers, ezt köveknek, ez, igen, ezt csináltuk. Hát lassan egy csomó mindenünk elkészül. Jó, belerakjuk akkor ide a hordót. Kell 3 darab ilyen flokstrove. Ez kiskő, ebben nem az van, ebben sem az van. Hol vannak ezek? Mondja a fiam. Tudom, hogy ide a hordóba raktam bele, de azt hittem, hogy van máshol is. Így. Ezt is belerakjuk, és kell 3 darab tök, meg 3 darab ilyen kaláta, vagy mi az. Tök egy van. Kaláta egy van. Hát, akkor ez nagyon nagy, hát illetve annyira nem nagy probléma, de azért el kell menni. Körül kell nézni, hát ha találunk. Itt mondjuk elég sok szokott lenni, itt az erdőbe, erdő szélén, össze-vissza ezekből a zöldségekből. Itt van egy tök, nagyon jó. Hopp, ezt is felvesszük. Lassan le is craftolhatok egyébként egy nyílpuskát is szerintem, hogy ha találok ugató szarvast, akkor azt meg tudjam ölni. Elfogyott a staminám. Jajaj. Meg kíváncsi vagyok, hogy ott hogy fogok tudni kialakítani valami helyet a növényeknek, mert ugye
Ezért szedek gombát is, ha már itt vagyok. Mert ugye gondolom, hogy valami fajta lapos helyre van szükség, majd lehet, hogy föl kell töltenem. Na, ezt is felszedjük. Hát itt azért elég sok ilyen növény van, úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy pikpak találunk. Aztán lehet, hogy... Ah, aha, káposzta. Káposzta, nem is tudom mennyi kell. Azt hiszem, hogy három. De még kell tök. Abba egészen biztos vagyok. Igen, még egy tök minimum kell. Uha, és itt problémák vannak az evésemmel. Ugye mindig nyomom a tabot. Nem lehet látni a hudot, de hogyha nem látom, akkor meg elfelejtek enni. Hogy ilyen bokrokat szedek most. Ezekből egyébként elég jobb be lehet kajálni. Bár valóban a főtt étel sokkal jobb, mint ezek az ilyen talált akármik. Mégis azt mondom, hogy itt rákattintunk 12 gyökérre, és annyit fogunk enni, mint az állat. Hamarabb összeszedjük ezt a rengeteg ilyen ennivalót itt a erdőben, mint amennyi idő alatt fogjuk megfőzzük a dolgokat. Bár nyilván kényelmesebb, tehát mit én magunkkal hordani a főtételt. Aha, itt a tök, azt hiszem, hogy ennyi kellett csak. Na, még pár dolgot itt összekapkodunk, ha már erre jöttünk. És ismét a gyors utazást fogjuk használni ahhoz, hogy hazamenjünk. Úgy. Nem futunk, nem nyomjuk a shiftet, és akkor szépen lassan visszajön a staminánk. Látjátok, mennyi mindent megettem, és alig nőtt az élelmiszer, illetve hát nem is ment maximumra az élelmiszerem. Hát de ez van. Úgy, és sikerült megoldanom ezt a problémát, és a farmot kifejlesztettem. Most már annyi mindenem van, hogy érdemes lenne most már felhasználni dolgokat. Word, crossbow, vas ásó, nagyon jó. Nagyon jó. Cseréljük le a felszereléseinket. Először is csináljunk akkor egy vas ásót. Mindenféleképpen. Csináljunk, nem lehet vas baltát csinálni? Iron Hammert azt lehet csinálni. Csinálunk is egyet. Iron Axe. Oho, nincs ilyen kis akármim, ami elvileg ebben van. Mondjuk ez elég sok lett, ez fölöslegesen sok lett, shift-tel kattintottam bele, visszarakom a maradékot. Igen. Jó. Tehát akkor van nekünk egy baltánk, vaskalapácsunk, pikaxunk. Hát aztán csak kéne csinálni. Ez nem tudom, ez egyébként, ez valamilyen planter, ez valamilyen. Ha ez az érdekes most, meg ez az érdekes. Ezt előkészíti a földet a farmhoz. Ez ilyen széles lapát a föld. Ezzel csak földet lehet lapátolni szerintem. De mindjárt megnézzük. Ezeket is le fogom gyártani. Ja, akkor legyártunk egy ilyen Na, igen. Meg egy ilyen szerszámot. És akkor azért legyártunk egy crossbow-t is. A crossbowhoz való lőszert. Hát csak kell még ilyen ág. Hozok. 10. Hát még egyet legyártok szerintem. Úgy.
Úgy, és akkor nézzük meg, hogy állunk. Először is rakjuk le a szerszámainkat helyekre. Hát meg kell néhány dolgot meg kell csinálnom. Először is azt, hogy ide ajtót szerelni, illetve... Illetve nem is tudom. Illetve úgy kellene ezt csinálni, hogy először is akkor itt a szerszámokat kicserélem. Jaj, ez nem baj. Ne felejtsem el, a pickaxot ide rakom. Jó, itt vannak a szerszámok. Tehát a Ctrl 1, az egyes hotbaron lesznek a szerszámok. A kettesen lesznek a fegyverek. Ezeket kipakoljuk. Így. A fegyver most jelen pillanatban ez lesz csak. Ha most föltöltötte, most lőtt egyet. Most föl... Aha, nem tudom, hogy ilyen lassan tölt. Aha, értem. Nézzük csak, nem látunk valami állatot. Jó, és a Ctrl 3-ason lesznek olyan dolgok, amivel építkezünk. Lehet, hogy ide kellene rakni egyébként a... kalapácsot is. Jó. Need wood stick. Aha. Jó, wood sticket innen szerzünk. Ugye azt kéne csinálni, hogy ezt most, ahogy itt elkezdtem csinálni egy második szintet. Arra biztos emlékeztek. Így. Így. Jaj, timber. Itt vannak szépen a timberek. Egy tizet kiveszek. Akkor itt, igen, itt kezdtem el csinálni egy második szintet. Aminek, hogy ez lesz a folytatása gyakorlatilag arrafelé, és ez is be lesz fedve. Ezt pedig ki kellene itt vágni szerintem. Ezt fölvesszük. Úgy. Sőt, ezt is fölvesszük. Bár ebbe is van valami. Ctrl 3, és akkor egy ajtót. Illetve egy olyan blokkot keresünk. Ami ajtós blokk, akkor wooden wall with door. Úgy, ilyen kell nekünk ide. Ezt szépen fölépítjük. Hajj, már megint elfogyott a timber. Majd lehet, hogy innen szépen kell még farmolnom, de most ezt fölépítjük egyelőre. Megnézzük, hogy működik itt az ajtó. Tökéletesen működik. Mi az? Ezt meg kell javítani, úgy. Jól van. Igen, és most helyet kellene találni. Sőt, igazából úgy kéne csinálni. Hogy... Hát itt elkezdünk szépen... különböző falakat lerakni. Így. És ide pedig... egy ajtó nélküli ajtót fogunk rakni. Provizorosan ráütök párat, hogy megjelenjen. Aztán meglátjuk, hogy
hogy fog kinézni. Jó. Kb. Így, bár ez elég hülyén néz ki ezzel a létrával. Ez nem is értem, hogy miért ilyen oldalt van. Na mindegy. Próbáljuk ki ezeket a szerszámokat. Mondjuk először is az ötöst. Ezzel lehet gerebézni elvileg. Igen. Nagyon ügyesen meg is csináltam. Tökéletes. Na, itt meg is van művelve a föld. Ez. Nem lehet ásni vele. Itt. Nézzük meg, mi ez? Aha, hogy ez füvet szed föl. Akkor ide le lehet rakni a füvet? Na ez nagyon érdekes lesz megint. Jó, kellene csinálni valamilyen fajta kertet. Hogyan lehet valamilyen fajta kertet csinálni? Nem, először is csomó dolgot kellene csinálni, de az első és legfontosabb az, hogy ide lerakjuk a szerszámos állványt, az fix. Nem is ide rakjuk, hanem csak még egy szerszámos állványt igazából. Kettőt fogunk csinálni, és ide a fa szerszámokat le fogjuk rakni. Egy kicsit rendet kell raknunk, tudom, hogy nem feltétlenül a legizgalmasabb dolog a rendrakás, de... De muszáj, hogyha nem szeretnék beleőrülni majd abba, hogy mi hol van. Demon lett. Nagyon jó. Ásóhegyek. Én nem tudod vele rakni a Weapon Rack-ba? Az ásót. Ez érdekes. Jó, akkor a hammer menjen bele. Úgy. Az ágacskákat visszarakom a dobozába egyelőre. Ugye visszaraktam mindet, igen. Oda beraktam. Kláb, ez a bunkót, azt ide berakom. Meg a szvördöt is. És akkor ezeket, hát én nem is tudom, hogy hova rakjam az ásót. Hát ide berakom a kis dobozokba. Valószínűleg úgyse nagyon fogom használni most már egyébként, de azért nem akarom kidobni semmiféleképpen. Jó. Oké. Akkor nézzünk ki szerintem egy területet. Nézzük ki mondjuk ezt a területet, és szépen akkor ezt fölkapáljuk. Igaz, nem tudom mi értelme lesz, vagy hogy hogyan fogjuk tudni ezt megoldani, de... Így. De megpróbálunk akkor ide vetni valamit. Megpróbálunk még hozzá azt a planks, vagy hogy hívják azt a növényt. Olyat elvetni, hogyha lehet. Mert abból fog készülni a kötél, és úgy gondolom, hogy ez bizony fontos alapanyag lesz. De hogyan lehet ezt elvetni? Hát, hogyha például ezt ki tudom rakni az inventory-ba? Nem. Nem tudom. Hogy nézzünk először más növényt. Nézzünk először mondjuk tököt, amit mondjuk egészen biztos el lehet vetni. Nézzünk ilyet. Nézzünk ilyet. Gombát, hát mindent igazából nézzünk meg. Tűzben még van. Ó, hát itt voltak a sok tök meg minden. Na mindegy, jó. Úgy. Ezeket ki lehet rakni inventory-ba? Ki? És ki? A nyolc... Jaj, ezt megettem.
Nagyon a számát, akkor megeszem. Nem feltétlen jó. Hogy lehet akkor elültetni valamit? Ez érdekes. Hogy lehet elültetni valamit? Seedbags. Aha, tehát vannak magok, amiket elképzelésem sincs, hol lehet gyártani. Ez őrlőkő, tehát ezzel lehet mondjuk kenyeret csinálni később. Hallottam az ugató. Most esett le. Hallottam az ugató állatot. Ott az nem. Ott van. Uff. Gyerünk, gyerünk. Nem szalad el, pedig fájt neki. Megöltem. Nagyon jó. Hús. Hát ez, azt hiszem ez egyszerű volt. Mint a fajék, gondolom ezt nem lehet piszkálni, bántani, ütni, kapálni. Hát jó. Ezt is tovább kellene építeni, csak nem akarok mindenbe belefogni. Már így is olyan sok mindenbe belefogtam egyszerre, hogy az valami fertelem. És... ja, itt vannak a seed! Aha! Itt ezt saját magamtól tudom csinálni. Tehát azt jelenti, hogy mondjuk... mondjuk akkor ezt szépen itt elhasználom arra, hogy ezből a kék növényből magok legyenek. És szépen elültetem. Ide le lehet rakni? Le? Igen. Úgy. Azt a betyár minden is, srácok, hát mekkora játék ez itt? Így. Az egészet beültetem ezzel a növénnyel. Ezt lehet, ne, ide nem lehet ültetni. Jó, tehát ez biztos, hogy rossz helyre nem tudom rakni. Talán még egy sort ide be tudok illeszteni. Így. Úgy. Nem tudom, mennyi idő még megnő. Lehet, hogy most már akkor a nap éjszakai... na. Nem tudom berakni. Na így, jó. Így, jó. El kell indítanom akkor itt a nap éjszak, vagy éjszaka és nappal változásokat most már, hogy gondolom több napba telik, míg megnő. De azt hiszem, hogy büszke lehetek így az első kertemre, szerintem. És szerintem itt is a vége akkor ennek a résznek, és szerintem, még egyszer szerintem, fogok jönni nem sokára. Sziasztok!